ennek a húsvéti vigíliának az egyik indító, csodálatos képe, amikor a sötétben kint már ég a tűz, ezt a tüzet fogjuk megszentelni. És innentől fogjuk hozni azt az új lángot, amit már meggyújtjuk a díszített új húsvéti gyertyát. Innentől fogjuk majd osztani a fényt, ahogy haladunk befelé. Istenünk, te Szent Fiad által isteni fényességet, tüzét adtad híveidnek. Kérünk, szentel meg ezt az új tüzet, és a húsvét ünnepek kegyelmeivel mennyei vágyakra gyújts fel szívünket, hogy tiszta lélekkel jussunk el örök dicsőségének fényének megünneplésére Krisztus a mi Úrunk által. Amen. Jézus Krisztus tegnap ésnap, ő a kezdet és a vég, és alfa és az omega, övé az idő és az örökké valóság, övé a dicsőség és hatalom, mindörökkön, örökké. Amen. Tömjén jeleket szűrjük be Jézus képénél a keresztnek a négy sarkába, jelezve a sebb helyeket. Szent és dicsőséges sebb helyei által őrizzen és védjen meg minket az Úr Krisztus. Ámen. Amen. A dicsőségesen föltámadt Krisztus világossága oszlassa szét szívünk és elménk fomáját. Meggyújtjuk most a lángról a húsvéti gyertyát, kifejezve azt a vágyunkat, hogy szeretnénk ezt a világosságot megőrizni, megtartani és átadni. Elindulunk egészen lassan, háromszor fogjuk csodálatos énekkel egyre erősebben kifejezni a fényt. Ez egy ilyen csodás alkalom, ahogy megosztjuk a fényt. Krisztus világossága, Istennek legyen nála. Krisztus világossága, Istennek legyen hála. Megtett koroszlatta szét a tűzoszló sugár.